És a Lazy Twins-szel, azaz a Thin Lizzy Tribute Banddel, akik már itt is vannak a stúdióban, és láthatod őket a Petőfi Rádió Facebook oldalán és YouTube csatornáján. Sziasztok! Hello! Nagyon kedvesek vagytok, itt készültetek nekem, hogy miről is van szó, de én sokkal jobban szeretném, ha ti mondanátok el, hogy ezt az ír bandát miért is szeretitek ennyire, miért követitek, miért szeretnétek továbbvinni az ő zeneiségüket, hagyományukat, nem tudom, mi minden tartozik ide, hogy ismertétek meg őket. Mindent mondjatok el. 20 év, már öregebb történet. 22 éve. 24. 24. Nem, 22. Igazából annyi volt, hogy hallott mindenki a Thin Lizzyről, annyira nem ismert. Aztán tényleg, ahogy az lenni szokott, egy szórakozó helyen csörögtünk némi üdítő társaságában, és kitaláltuk, hogy kéne valamit zenélni. Már előtte, hogy zenélgettünk együtt. És akkor valahogy így kipattant. Már nem tudom, hogy picit közelebb jössz a mikrofonhoz. Bocsánat, igen. Nem tudom, hogy az Attitól vagy tőlem, hogy hát Thin Lizzy. Igen, szóval ugye már nem vagyunk fiatalok, dehogy. És ugye akkor még fiatal nagyon voltál. sok régi zenét hallgattunk, ugye Deep Purple, Led Zeppelin, ugye ezek voltak az alapok, amiken így felnőttünk, AC/DC, stb. És valahogy szembe jött velünk a Thin Lizzynek ez a Live in Dangerous című lemeze, ami egy koncertlemez, és az valahogy úgy betalált, szerintem így mondhatom többiek nevébe is mindenkinél, hogy olyan hatással volt ránk, hogy ezt így hallgatgattuk, és később jött ez, hogy csináljunk egy bandát, játszunk valakitől, nem akartunk sokadik AC/DC vagy Guns N' Roses tribute lenni, akiket tisztelünk természetesen, meg hát szeretjük is őket. Akkor fellapoztátok a titkos könyvet, hogy ki az, akinek még nincs tribute bandája? Tehát azért, mert ugye szerettük, tehát nagyon megszerettük, és elindultunk ezen az úton. Ez a lemez volt az alapja, ami inspirált minket, és akkor elkezdtük csinálni. Hát több mint 20 éve lassan, de nagyon sok kihagyás volt közte, mert mindenki zenélt mindenhol. Nagyjából 4 ember alkotta ezt a zenekart. Most nemrég Gyuri, ő az új gitárosunk, tehát ő is csatlakozott hozzánk, de amúgy egy baráti zenekarról van szó, akik egy helyen laktak, Sziget-Szent Miklóson. Itt a Tibi, ugye a Pál utcai fiúkba dobolt, ezt már találkoztatok vele. Igen, voltatok már itt a stúdióban, igen, mindannyian. Varga Csaba, Gulyás Attila, Rósz György és Zelenák Tibor. Hát igen, nagyjából így áll össze a mai banda. Na, ezt akkor csapjunk bele, akkor jön a Lazy Twins, vagyis a Thin Lizzy Tribute Band. Mivel fogtok kezdeni? Aztán még sztorizunk a folytatásban. A dal címe Jailbreak. Igazából így angol fordításból ez börtön, lázadás, kitörés. De igazából a srácokról szól, kicsit ma balhézunk. Csajokat dugjátok el. Jó. Elbújunk. Elbújjunk. Na, akkor élő stúdió koncert itt a Petőfin, amit láthatsz is, ne feledd a Petőfi Rádió Facebook oldalán és YouTube csatornáján. Hajrá, magyarok! Magyar zene élőben a Petőfi Rádióban.
Élő stúdiókoncert itt a Petőfi Rádióban a Thin Lizzy Tribute Banddel, azaz a Lazy Twins-szel, akiket látsz te is a Petőfi Rádió Facebook oldalán és YouTube csatornáján. Zola szomorkodik, hogy szegény Lacus a mai nap is kimarad neki. Tudnotok kell, hogy itt a hallgatók szoktak egymásnak üzengetni, és hát ugye mindig kiszúrják a tehetséges zenészeket, a szép lányokat, akik adott esetben zenélnek vagy énekelnek, és hát ez egy ilyen külön történet, úgyhogy most itt történt egy ilyen kis üzengetés. Már is köszönjük. Ma a hölgyeknek kedveznek, igen, kedvezünk köszönjük. Itt a Petőfi Rádióban, és természetesen a Thin Lizzy rajongóknak, hiszen ugye ezzel az emlékzenekar tulajdonképpen nekik a rajongóknak szeretnek kedvezni, azoknak, akik szeretik ezt a fajta zenét, ezen nőttek fel, sokat hallgatták. Abszolút. Igen, úgyhogy mindjárt jönnek még további dalok és történetek itt a Petőfin, tarts velünk! Hajrá, magyarok!